Jó napot kívánok! Egyszerre köszönünk élesztővé. Adjon Isten jó napot! Nem hallottam, csak a felé. Adjon Isten jó napot, rajta! Isten áldás! Megjött az egész zenekar. Még a nagybőgős kisasszony még be fog jönni. Én bemutatkozom. Ervin bácsi vagyok, a tanárbácsi. Van egy varázs hangszerem nekem. Van nekem két barátom, bemutatkoznak. Laci bácsi vagyok, és ezt jól mondjátok, ezt megjelöljük. Igen, Laci bácsi. Halljuk a hangját. Akkor... Sziasztok, én András vagyok, az én hangszerem pedig a mély hegedű, a rácsa. Tehát kicsit mélyebben szólt? Ez a mély hegedű, mondjuk? Mély hegedű, másilen a brácsa, mondjuk? Ez a brácsa. Sziasztok, én Marika néni vagyok, és ez a hangszer, ez a kis bőgő, úgy hívják. A nagy bőgő A mekkora? nagy bőgő az hatalmas nagy lenne. Én nem is értem. A kis bőgő? Ez ilyen lányoknak való. Kis bőgő, és ez... És ez a nagy bőgő. Lehet, hogy belebújt valami kis állat oda, kis mackó lehet, hogy belebújt. Ugye, az a fontos, hogy mi is alakítunk egy zenekar. Elővesszük a mi zeneszámunkat. Mi ez? Két tenyerű, nagy tapsal, énekeljük a Tüskelnapot, nagy Tüskelnap, hangosan, fényes nap. Nem hallottam. Hangosan énekeljük, rajta. Azért gyűjtünk most össze, hogy megünnepeljük azt az ünnepet, ami ma van, ugyanis ma kezdődik igazából a csillagászati, milyen évszak kezdődik most? Tavasz! Ma van 21-e, képzeljétek is, ma kezdődik igazából 3 hónapig a tavaszi hónapok sora, március, április, május, és meg kell ünnepelni a tavasz, mert olyan hosszú volt már a tél. Olyan sokat fáztak a kis állatok is az erdőben, meg a mezőnek. Olyan sokat fagyoskodtak az emberek, akiknek nincsen lakásuk, meg házuk. Az ott alszik az erdőbe szegény. Annyit sokan fagyoskodtak, hogy el kell most már zavarni ezt a gonosz hideg telet, és most akkor télűző játékot is játszunk egy kicsikét, hogy a tavasz jön már végre, de megint azt hallottam, megint hideg idő lesz a hétvégén. Tehát akkor figyelj, azt tudjuk mondani, hogy haj ki kisze haj, a kisze banya, hallottatok? A kisze bábú, az a ronda banya, ő jelképezi a hideg, gonosz, cudar, komisztelen, ami már sok hónapja itt van a nyakunkon, tehát akkor haj ki kisze haj, elűzzük a kisze banyát, mondjuk egyszerre, raj, te hogy haj ki kisze haj, jó. Azt szoktuk mondani, hogy hajj kisze, hajj. Azt mondjuk most, hogy süss be hozzánk fényes nap. Mondjuk, süss be hozzánk. Hajj ki kisze, hajj. Süss be hozzánk fényes nap. Tapsoljuk. Hajj ki kisze, hajj. Süss be hozzánk. Énekeljük. Hajj ki kisze, hajj. Süss be hozzánk fényes nap. Hajj ki kisze, hajj. Süss be hozzánk fényes nap. Hajj ki kisze, hajj. Süss be hozzánk fényes nap. Hajj ki kisze, hajj. Süss be hozzánk fényes nap. Kivisszük a betegséget, elhozzuk az egészséget. Hajj ki kisze, hajj. Süss be hozzánk
kérdezem, hogy figyeljetek, megalakítjuk a óvoda zenekart, és mindenki, akinek most jut, kap a kezébe ütőhangszert, ütjük az ütemesen egyenlően. A többiek pedig tapsolnak. És akkor ott vannak a dobok, segítse óvónéni. Ütőhangszerek, minden, ami van. Ott vannak a fák, a csörgők, figyelj, a többi tapsol, és szépen zenekar zenélni fog, és énekeljük a legszebb magyar népdal, tavaszi szél, vizet válasz, és édül rajta. Rajta! Azt kérdezem meg, hogy itt tud valami szép tavaszi dalt énekelni még? Na, mit tudtok? Na figyelj, ne! Azt énekeljük el most, hogy mert Napocska annyira elbújt, ki kell csalogat, elő kell csalogat a Napocskát, hogy süss ki Napocska, mondjuk? Süss ki Napocska, itt apád, itt anyád, mondjuk? Itt apád, itt anyád, sót, görünk, borsot, görünk, tökkel, harangol, mondjuk? Sót, görünk, borsot, görünk, tökkel, harangol, tehát süss ki Napocska, hangoltan, süss ki Napocska, itt apád, itt anyád, sót, görünk, borsot, még egyszer mondjuk, hangoltan! Hangosabban! Rajta! Olyan hangosan rajta! Jó, figyelj! Hamarosan fölállunk és táncolni fogunk, és a tánccal felmuzsikálunk, azt kell énekelni, hogy hopp, Juliska, hopp, Juliska, rajta, hopp,
mindenki tegye vissza a lábába a hangszerét, meg oda a polcra. Akkor mindenki álljon föl. Ki tud lovagolni? Na akkor nem tud, mindenki megtanulunk, figyelj, azt játszunk. Kilovagolunk mező. Megnézzük, hogy vannak-e a bokrok alján tojás. Hamarosan lesz a húsvét, tudjátok. Fiúknak tanulni kell locsolkodó verset énekelni is, lányoknak meg mit kell festeni. Locsolkodó verset énekeljünk előre is. Például azt, hogy zöld erdőbe jártam. Zöld erdőben jártam, égő toját láttam, el akart elhatni, szabad elolni. Még egyszer! Zöld erdőben jártam, égő toját láttam, el akart elhatni, szabad elolni. Azt jártunk el, kilovagolunk a mezőre, és megkeressük, hogy nyuszi tojás, nem tudom, nyuszi tojás van? Nyuszi tojás? Úgy lovagolunk ki a mezőre, nyuszi tojás keresni, hogy lovacskámat megfogom, itt a lovacskámnak a nyerge. Figyelj, fölpakkolok a nyerekbe, legugolsz egy kicsit, gugolj le, nagyot fogunk ugrani, húzd ki magad, egyenesen ülj. Kapaszkodunk a kezünkkel, mibe kapaszkodunk? A kantárszárat megfogod, ha meghúzod balra, merre megy a ló? Jobbra húzod? Hátra húzod? Meg, okosan. Azt mondjuk neki, hogy hey ho, mondjuk. Most megáll, fölágassolni két lábát fölemeli, és hogy nyerít a ló? És fogás, figyelj, elkezdi gyorsabban, megütök együtt, sügetni, hát csinálja lassú. Mit tud még a ló csinálni? Ha megmutassuk az oldalt a sarkantyúban, mit tud még csinálni a ló gyorsan? Vágtázni! Figyelj, úgy fogunk vágtázni, hogy énekeljük a lovacskák azt, hogy paripán, csodaszép, mondjuk? Paripán, csodaszép. Megtaláljuk a nyuszikat is talán, megtászoltatjuk a nyuszikat, a húsvéti bárány, mindenkit megtászoltatunk, mert kezdődik a táncház. Néptáncolunk, csárdásozunk, állj! Figyelj! Minden szép kislány választ
idéz legény magát. Egy leány, egy legény. Párvárod, gyorsan, párválasztott magamnak. Megvan a párod? Egy lány, egy fiú. Egy kislány, Fogd el egy egy fiú. kislány kezét, fogd meg. Gyorsan. Fogd meg a két kezét a párodnak. Keressetek. Gyertek el! Csak ott a Kinga. Kinga. Vagy a Patrik, mindegy. Akkor fogd meg az övét, na fogd meg. Tánc. Fogd meg a kezét, álljatok párba. Gyertek el! Dávidka. Figyelj! Dávid. Fogd a párod két kezét, ide lép, dobba, Gyere ide. vissza, dobba, dobbas, ide, dobbas, vissza. Gyere. Hoppul is A énekelj! gyerekkorgáz, jó? Fogd meg a kezét.
Legényes táncot járunk, legényekbe a leányok is. Na, nézze, még azt mondják tőle, még azt mondják megélni, aztán ahol elmondnak, nem van én kicsit mellett, gazdágot hallottak, megek a tangit mindnának, csak szólak tőle, illik zsögget látnának. Ugye, az a lábodat, még azt mondják megélni, aztán hallottak, nem van én kicsit mellett, én az rágottak, megek a tangit mindnának. Hangosan, élik gyöngyös pártnának. Nem bírják, szóval élünk, hajrá, hajrá, csináljuk. Ott is tisztítva, legyen csatán, kicsit pártnak, csak maradnak főzne, élik gyöngyös. Most figyelj, mit a látnáladat, még azt mondják meg, aztán hallottak. Most pedig jön a leányos tánc. Lányok, hogy szeretnek mindig táncolni? Seregnek, forognak. Fogja most a leány kezét a fiú, fölemeli magasra a lány kezét, megforgatja egyszer, kétszer, gyerünk fiú! Egyszer, kétszer, visszafelé forgass meg, avarra egyszer, kétszer, énekeljük téve, kiskesz a lányom, rajta! Azt mondja, hogy lány is nyújt, azt mondja, szabad egy táncra? Kicsi fiú megvalló, mondjuk fiú, szabad egy tánc, hangosan, szabad. Lány kicsit megvalló, azt mondja, hogy szabad. Hangosan, akkor a fiú egyszer megforgatja a lány, ezzel kértek a nőt a táncra. Gyerünk fiúk, forgass meg! Na, megfogom a páronnak a kezét, készfogás, hogy jó napot kívánok. Mondjuk azt, hogy áldulva, szervusz, kedves rajta,
megvár az még hónap is, így alá. Gyere vélem, táncoljuk, megvár az még hónap is. Gyere vélem, táncba, belekarok, úgy legyen, menjünk hát, serget tortunk ér. Úgy legyen, menjünk hát, serget. Készfogás rajta, szervusz, kedves barátom, gyere vélem. Hangosan, szervusz, Szóljál már Benninek, hogy jöjjenek ide. Szóljál már Benninek, hogy jöjjenek. Megvározni volna. Segítek majd néked, úgy legyen, menjünk hát, serget. Mondjál! Úgy legyen, menjünk hát, serget tortunk élet. Úgy legyen, menjünk Hoppá, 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 hoppá. utoljára, úgy legyen, menjünk hát, serget tortunk élet. Utolsó tánc, egymásba karolva, körbe-körbe szögdéssel, rajta, adacsonyi át, adacsonyi szöld, egyet készített. Ilyen úrja, tudod, van, menj körbe! Körbe-körbe! Hangosan, énekek! Adacsonyi szöld, egyet készített. Forogják körbe! Új dobálja,
Macskát el kell kapni. Macska-fogó játék, jó? Aki elkapunk, akit elkapunk, az az új kapu, ő lehet, ő be a kapunak, értitek? Egyszer el lehet 2 macskát kapni. Macska, jó? Elkészül rajta. Bye.
A zenekarunk elbúcsúzik. Marika, András, László és Ervin. A viszontlátásra! Isten áldja benneteket! Képzeljétek el, hogy ilyenkor télen sokat szoktunk menni bálba, és én is most meghívlak benneteket egy cicabálba. De a cicáknak ám a házból ki kell menni a bálterembe, hogy táncolni, de lesz ám rájuk egy kis kutya. Legyen a Barnus a kis kutya. Horváth Barnabás. Jó, csak ide tudjátok. És amikor megszólal a báli csengettyű, akkor bejöttek ide táncolni. Egész eltáncoltok a terem másik végébe. És csak óvatosan, nehogy a kiskutya el tudjon kapni valakit, mert ha elkapta, akkor bizony helyet cserélnek, és ő lesz a kiskutya. És a kiskutyából lesz egy táncos lábú kis cica. Értek a csengettyűt? Báli csengettyűt? Úgy bizony, mint a kis cicák. Gyertek ide Barnus a házba. Várjuk a báli csengőszót. Minden kis cica visszaért? Csíkos polos kis cica is menjen. A csíkos ruhás kis cica is menjen be a házba. Nézd, oda kilóg a lábatok a küszöbön. A rózsaszín polos kis cica és a kék szófos kis cica is menjen be a házikóba. Szemüveges kis cicák is gyorsan menjenek a házba. Szemüveges kis cicák is menjenek a házba. Kilóg a küszöbön a lábad a mancsol. Így kilóg a küszöbön a mancsol. Ki a kis kutya? Gyorsan kis cicák be a házba. És még? És amire föl szoktak mászni a jégtáblák. És jéghegyek. Most elvarázsolok benneteket jéghegyekké. Csíkó csípák. Csukjuk be a szemünket. Gyere, te is játsz meg. Képzeljük el, hogy jégtáblák vagyunk. Vagy aki szeretne, nagyobbak lehetnek jéghegyek. Mit érzel? Milyen az, amikor jéghegy vagy? Hideg, fázol. Ugye? Fázunk, hidergünk. És mi az, ami föl tudna minket melegíteni? Kisüt a napocska. Megmelegíteni. És megmelegít a napocska benneteket. És akkor a jéghegyek elolvadnak a földre egészen
elernyednek. Nem olvasni kell. Nem olvasni teljesen. Én sem. Én sem. És ha mindenki elolvad, tedd a fejedet, tedd a voksot. Tedd a voksot, egy picit. Csupasz. És gondold azt, hogy elolvadtál. Meleg napocska. Megolvasztott. Elengedett kezed, lábad. Óvatosan. Óvatosan tedd a fejed. Csukd be egy kicsit a szemed. Kezed, lábad elenged. Mit éreztek? Azt volt hideg. Hideget? Hideget? És mit éreztek, mikor sütött a napocska? Elolvadtam egy széles folyóvá. Széles folyóvá olvadtál? Belecsöpögtél a folyóba, te picit cseplettél, és aztán belefolytál a folyóba, és a folyóból a tengerbe. Én És egyé voltam. váltál. És mindenki egyé vált a tengerbe. Mindenki is. Jéghegy elolvadt, felolvadt, tó lett, folyó lett, és belefolyt a tengerbe. Ilyen hosszú folyó. Hosszú folyó lettél? Barnos, Horváth Barnos, te? Hogy érezted magad? Melegnek, ugye megmelegített a napocskán. Nóri? Nóri? Melegnek? Sebi? Hidegnek? Szonya? Hideg. Vanni? Jó érzés volt, Szófi? Kellemes érzés volt kicsit megpihenni? Egészségetekre! Neked is. Köszönöm!